Sup mindenkinek, Trash vagyok. Kén csinált már egy olyan videót előbb, hogy hogyan lehet cigit tölteni. Én most egy másfajta videót fogok csinálni, de a lényeg az ugyanaz. Úgyis arról fogok videót csinálni, hogy hogyan kell cigit tekerni, sotorni kinek, ahogy tetszik. Közben berekedek. Szóval először is kell hozzá szűrő, az tök mindegy, hogy milyen, én vastagabbat használok most, de amúgy ilyet szoktam használni, ilyen vékonyabbat. Ebben 120 darab van, azt tudom. Nem pont ilyet, hanem OCB-set. Nos, kell még hozzá ugye dohány, és kell hozzá CP, cigipapír. Na, szóval ezek megvannak, akkor kezdhetjük. Ja, még egy, a legfontosabbat kiadjam, ez meg van ilyen. Szóval a tekerő. Ezzel szoktam így csinálni. Sokan kézzel tekerik, de szerintem nem olyan jó, mert az nem lehet olyan minőségét csinálni, mint ezzel. Ezzel se lehet olyan hú de cudar jó, de azért ez azért jobb dolog. Itt, amit ezen beszeretnék most mutatni, ezt a kis bigyót, itt lehet beállítani, hogy vastagat vagy vékonyat szeretnénk tekerni. Én most vastagra állítom, mert vastagot fogok. Szóval akkor kezdjük is. Ezt a kis begőzt szétnyitjuk. Case. Fogunk egy szűrőt. Így néz ki. Így szépen így beletesszük. Így nyomva tartjuk, én lent szoktam tartani. Kiveszik a dohányt, amiből már geci kevés van. Így szépen elszórjuk. Beletesszük. Megmutatom így, hogy néz ki. Így néz ki, hogyha benne van a dohány. És egy kicsikét így lejjebb nyomkodhatjuk. És utána csak így szépen így összecsukjuk. Így. És elkezdjük magunk felé tekerni két kézzel. Egy oldalon mutatom, magunk felé fogjuk, és így tekerjük. Így. Ezzel, azzal. Közben elborult itt a mi a neve? Szűrő tartó doboz. Így, utána ez kész van. Fogjuk és CP-t veszünk magunkhoz. Ami nagyon fontos, hogy rakjuk bele, ugyanis hogy van fent az a rész, amit be kell nyálhozni, és akkor úgy leragad, az magunk felé legyen, és azt ne azzal tegyük befele, mert akkor ugye nem tudjuk benyálhozni, és a cégünk az tropaszar lesz. Na, én itt is ajánlítom azt a fajta CP-t, ami így a vége egy kicsit így le van kerekítve, az azért jó, mert jobban bekapja a szűrő, és akkor nem kell vele vacakolnunk, bár ha vastagat tekerünk, szerintem még akkor is elég vészes, nem, most jó bekapta a faszt. Na, és akkor amikor így kint van egy ilyen kis rész, amikor ma odáig betekertük, hogy ennyi van kint, akkor ezt itt szépen benyálazzuk a tetejét, és kijövök száradon, egy pofázok. Jó. Kész. És akkor ezt így betekerjük szépen ugyanazzal a mozdulattal, mint amivel a dohányt is megtekertük. És akkor itt a hátulját itt lefele, így lenyomjuk. Elkezdjük lenyomni. Na, és akkor így ki is adja. Kész. És akkor itt egy kicsit itt hosszabb lett. Semmi gond, azt így lecsípjük. És kész a cigink. Nem lehet azért olyan szépet tekerni, meg kicsikét kisebbet, de hát azért ez is valami. Szóval akkor még egyszer, ami kell hozzá egy szűrő, ez tök mindegy milyen, kell hozzá CP, ez is mindegy, hogy milyen, lehet nagyobb is, mert van nagyobb tekerő, rakétatekerő, ami nem ilyen kicsi, hanem ilyen ekkora köbö, ahhoz lehet nagyobbat is venni, gondolom én, és igen, mi kell még hozzá, hát ugye, ami elengedhetetlen, és fontos része az a dohány ennek az egésznek, meg hát ugye akkor a tekerő, ami egy 500-600 forint, és egyszer kell megvenni, azt onnantól már gyártató is a cuccos. Szóval, hát igen, kicsikét macerásabb, mint tölteni, de hát azért szerintem megéri, mert hát azért végül is ez is készíthető, igen, jóféle cigi itt, és akkor ami még a végére kell, egy gyújtó. Nos, hát akkor ennyiből így össze lehet állítani egy cigit. Na, remélem tetszett a videó, még fognak érkezni érdekességek olyan témával kapcsolatban, ami esetleg érdekesebbek lehetnek, meg
meg hát azért érdemes böngészgetni a csatornán, majd a elkövetkezendő időkben, mert kéne igen ráállunk majd a videócsinálásra is, szem nem marad szárazon. Na, köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Peace!